Sziasztok, Róna Józsi vagyok, ez pedig itt a Phoenix Vocal Studio. A mai videóban az Extreme Vocal Technika különböző hangzásait fogjuk bemutatni, illetve hogy hangképzés során hogyan tudjuk felkészíteni a hangot erre a fajta ének, illetve scream technikára. Ehhez pedig 3 fantasztikus énekesnő segítségét kértem, akik nem mellesleg a tanítványaim. Mind a 3 profi, rendszeresen fellépő, turnézó énekesnők. Folyamatosan igénybe van véve a hangjuk, ezért is nagyon fontos, hogy mindent helyesen jó technikával csináljanak. Mondhatjuk, hogy mind a 3 különböző technikát, különböző stílust képviselnek, úgyhogy ezért is nagyon jó lesz, hogy bemutatjuk nektek, hogy ezzel az Extreme Vocal technikával hányféle hangzást tudunk elérni. Engedjétek meg, hogy bemutassam őket. Sziasztok, Radnóti Zsuzsa vagyok, és a The Helprig zenekarnak vagyok az énekesnője. Én azt gondolom, hogy a tanítvány és az énekarának a kapcsolata az nem csak egy szakmai dolog, hanem annak így, hogy mondjam, a harmóniának is stimmelnie kell. És hát 2022-ben történt meg a nagy varázslat, amikor megtaláltam Orsit, és ő rengeteget segített nekem az Extreme Vocal technikák elsajátításában, úgyhogy azóta a Helprigben is egyre több hörgés van, meg jelszcream a tiszta ének mellett, és nagyon hálás vagyok, hogy megtaláltam Orsit, mert hatalmas segítség volt számomra. Sziasztok, én Tóth Anita vagyok, jelenleg a Lumen és a Slave to Silence-nek az énekesnője. Nekem 2020-ban jött a nagy áttörés, amikor megláttam Orsit egy YouTube videóban. Én azonnal időpontot kértem hozzá, elmentem hozzá életem első órájára, és már akkor is bebizonyosodott az, hogy rengeteget számít, hogyha egy jó tanár van melletted, és mindenféleképpen szükséges az, hogy megfelelő alapokat kapjál, és ebben ő nekem hatalmasat segített. Sziasztok, én Balambér Tamara vagyok, az Enter Train Party Band énekesnője vagyok. Körülbelül 15 éves voltam, amikor először mentem rendes énektanárhoz, és azóta gyakorlatilag vagy rendszeresen, vagy ilyen kúraszerűen járok énekelni, és tanulok folyamatosan. Orsit 2022-ben ismertem meg, és azóta járok hozzá. Mindenkinek csak ajánlani tudom ezt, ha érez magában affinitást, akkor azt vigye tökére, és próbálja ki ezt az iskolát. Nem győztem hangsúlyozni, hogy az Extreme Vocal technikát nem lehet alapok nélkül megtanulni. Úgy kell erre gondolni, mint egy haladó technikára, tehát kellenek hozzá az alapok, amire ráépülnek ezek a gyakorlatok, ez a hangzásvilág. A mai videóban sajnos az alapokról nem fogunk beszélni, akit ez érdekel, azt kérem, hogy látogasson el a weboldalunkra, énekelj.com-ra, és ott megtaláljátok az online kurzusaink között a hangképzés útmutató énekeseknek. Ezt az online kurzust, ebben mindent megtaláltok az alapoktól kezdve, instrukciók, videók, mindent. Ami egy nagyon fontos dolog az Extreme Vocal technikában, hogy ugye amikor rekeztünk, illetve screamelünk, hörgünk, nem az igazi hangszalagjainkat használjuk, ez nagyon fontos. Ugye nagyon sokan elkezdenek aggódni, hogy Uramisten, itt most tönkretesszük a hangot. Nem kell, nem az igazi hangszalagot használjuk. Tehát van nekünk egyszer igazi hangszalag, és van nekünk álhangszalag. Az igazi hangszalag, amit most használok, illetve azt használom éneklésre. És a különböző rekesztés scream technikákra pedig a álhangszalagot használjuk. Ezért nagyon-nagyon fontos nekünk az izoláció, az álhangszalag izoláció. Tehát amikor gyakorlatokat csinálunk, akkor ezzel szoktuk kezdeni, az álhangszalag izolációval. Ez tulajdonképpen így hangzik. Itt konkrétan, igen, ez a mongol torok éneklés, ez a teljes, csupasz, nyers álhangszalag, vagyis false chord, ugye angolul ismertebb nevén false chord. Úgyhogy ezzel szoktuk mi kezdeni, amikor valaki Extreme Vocal technikát akar, mondom, teljesen mindegy, hogy az rekesztés, vagy scream, vagy hörgés, bármilyen formája, kivéve a fry. A fryról sem fogunk ma beszélni, arról esetleg majd egy másik videóban, illetve arról is találtok fönt online kurzust a weboldalon. Akkor most a lányokkal azt fogjuk külön-külön megmutatni, hogy ezekre a bizonyos stílusokra hogyan fogunk bemelegíteni, illetve hogyan lehet felkészíteni a hangot, akár a hangképzés során, most nem csak kifejezetten koncert előtt, hanem mondjuk egy hangképzés során. Egy picit akkor tisztázzuk le, hogy itt milyen stílusokról van egyáltalán szó. Ugye Tamara
főleg ugye rekeszt. Ő nála screamről nincs szó, hanem különböző dalokban szoktál ugye rekeszteni, mint mondjuk AC/DC, Proud Mary, ugye Tina Turner, Janis Joplin. Azt mondanám, hogy a klasszik rock, motán, pop vonalat képviseljük. Itt van mellettünk Anita. Anita, ő már keményen tolja, ő ezeket a growl, guttural, tunnel throat, ezeket szoktuk csinálni. És akkor itt van nekünk Zsuzsi, ő pedig a yell scream királynője, mondhatjuk így is. Neked a közép és magas scream meg azok mennek, mint a így megy. Úgyhogy Zsuzsi most azt fogja neki... Ugye? Jó. Ezeket egyébként egy kicsit zenekarilag is majd megmutassuk, hogy a helyére tegyük. Zsuzsival fogunk csinálni egy kis Hailstormot, illetve Linkin Parkot. Anitával fogunk csinálni Blue Ramos és Spirit Box. Tamarával pedig csinálunk AC/DC-t, Janis Joplin pontunk, illetve Tina Turner-t, ugye? Igen. Jó, szuper. Na, akkor először is nézzük, hogy hogyan tudjuk ezeket a jó kis stílusokat bemelegíteni, illetve a hangunkkal rá készülni. Ugye megmutatnánk akkor először mondjuk ezt a kis torok éneklést. Tehát Zsuzsi, te ezzel szoktál egyébként beénekelni koncert előtt is, akkor egy... Mi, mamu, mi, me, mamu. Vannak erre más gyakorlatok, mint például olyan, hogy vagy személyes kedvencem az a birkázás, ez pedig így hangzik, hogy Jó, így is megkaphatjuk ezt a hangzást. Nagyon-nagyon fontos, hogy bármilyen gyakorlatot csinálunk, a lényeg, hogy ez a hangzás meglegyen, ez a pure, tiszta, nyers álhangszalag hangzás, mert akkor tudjuk szépen izolálni az álhangszalagot az igazi hangszalagtól, tehát biztonságosan tudunk vele dolgozni. És az igazi hangszalag pedig nagyon kicsit fog igénybe véve lenni. Na, ezt jól megmondtam. Jó, Anita, veled egy birkázást bemutatunk? Na, nézzük akkor. Jó, tehát. Jó, elkezdtem félni. Nem kell. Jó, akkor tulajdonképpen ugye Tamarával ezt a szoktuk ugye csinálni. Nagyon szép. Nagyon jó. Még egy. De ezt nem látjátok, hogy most már közelítettünk ugye a váltó hanghoz, és ez Tamarának meg se kottyant. És ezt most azért mondom, hogy itt nem kell megijedni a váltó hangtól, úristen, ott nincs tovább. De van, csak annak is van egy technikája. Na, mutattunk még egy gyakorlatot, ami mind a három stílusban működik, ez pedig a J betűhez hozzácsatolós magánhangzók lehet az ja, je, jó. A J betű azért nagyon jó nekünk egyébként, mert nagyon könnyeden tudunk vele mozogni az egész hangterjedelmünkön belül. Nem olyan, mint mondjuk egy másik más hangzó, mint a p, k, d, ami ilyen agresszív. Ez ilyen, mint a hal, kicsúszik. Ezért nincs benne ilyen fizikális agresszió, könnyen lehet vele menni fölfele, szintén a váltó hangot nagyon-nagyon megsegíti. Nem csak screambe, hanem mondjuk beltingbe, vagy szimpla tiszta énektechnikába. Na, akkor Zsuzsi, nézzünk egy jegyét, jó? Yeah, yeah, yeah! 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 Na, még egy. Yeah, yeah, yeah! Szuper, nagyon jó, nagyon jó. Na, itt már át is léptünk a váltóhangon, itt már CIS 5-nél vagyunk, és hallhatjátok, hogy az is szintén, hát nem nagyon erőlködtés, úgyhogy megmondom őszintén, úgyhogy nem úgy tegyed magad, tehát hogy ezt ilyen könnyedéken nyomod. Nagyon jó. Most mutatjuk ezzel a J betűvel egyébként a mélyeket, jó? Hogy akkor hogyan tudjuk ezt a kis growlra, gutturalre rámelegíteni, jó? Itt pedig az O betűt, a jót fogjuk használni, nagyon jó. Így fogjuk csinálni, figyelj, hogy innen lefele fogunk majd menni, hogy jó, így szépen essél rá. Jó, azaz. Nagyon jó. Több támaszt kérünk. Most nyomjunk egy olyat, hogy Aha, a hely egyébként egy másik nagyon jó hangzó, amivel lehet az extrém vokál, főleg a screameket, ez nem annyira a rekesztés, ez inkább a screamekről szól. Ez a hely, tehát tényleg úgy kell ilyenkor csinálni, mint egy ősember egyszerűen. Hely, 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 hely. Azaz. Még egyszer. Hely, hely. És akkor Zsuzsival pedig a
helyre megyünk majd rá, csak kicsit magasabban. Grálra? Jó, igen, csak fönt. Hey! Azaz, még egyszer. Hey! Nagyon jó, ó, gyönyörű, nagyon szép. Oké, na most váltakozzunk egy kicsit, jó? Magas, mélyet kérek szépen. Te itt fönt. Így. Hey! Nyugodtan. Jó? Még egyszer. Nézzük meg akkor a jáját rekesztve, jó? Jaj, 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 jaj! Jaj, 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 jaj! Még egy. Jaj, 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 jaj! Szuper, nagyon jó. Itt is elértük a váltóhangot, gyönyörűen, mindenféle erőlködés nélkül megvan nekünk. Csináltunk mi olyat egyébként a Zsuzsival, hogy high-low, tehát hogy magas scream, mély scream, hogy ezzel is gyakorolgatjuk a yell screamet, illetve a growl. Tehát ez is egy fontos dolog, hogyha valaki mondjuk többféle stílus képvisel egyszerre, akkor azt hogyan lehet gyakorolni? Nagyon egyszerű, váltott gyakorlatokkal. Na, megnézzük először a közt, hogy high-low. Természetesen ez nem egyszerű. Ez nem, igen, ez komoly agymunka egyébként tényleg, mert hát nyilván máshova tesszük ezt, azt. Jó? Azaz. Azaz. Nagyon jó. Szuper, mondunk, és azaz, igen, jó. Na, igen. Annyi egyébként, ugye amikor halljátok, Anitának van egy nagyon szép ilyen guttural, tunnel throat, mindenféle hangzása, ugye a growlon kívül. Ugye van nekünk growl, guttural, tunnel throat. Mi a különbség? Tulajdonképpen a growl az alap, és a gutturalnél, tunnel throatnál egyszerűen máshogy formáljuk bent ugye a torkot, illetve a különböző üregeket. Illetve a gutturalnél ugye a nyelvedet is használod. Igen, és látszik konkrétan, hogy lemegy a gége. Teljesen lemegy, tehát döbbenet. Nézzünk egy olyat, hogy... Nagyon jó, szuper. Amit látjátok, nem unatkozunk az énekórán egyébként, mert rendkívül izgalmas gyakorlatokat csinálunk. Jó! Right! És akkor engedjük rá, jó? Right, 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 right. Amit látjátok, hogy rengeteg gyakorlat van, amivel fel lehet készíteni a hangot az extrém vokál technikára, legyen az rekesztés, legyen az scream, hörgés, yell scream, bármi. Ezen kívül még rengeteg mindent szoktunk csinálni. Természetesen nem lehet kikerülni, mint mondtam, az alapokat. Tehát ezeket már akkor csináljuk, amikor átmentünk néhány alapgyakorlaton, mint mondtam, hogy ezeket megtaláljátok a weboldalon. Akkor most szeretnénk bemutatni ezeket a technikákat különböző dalokban, dalrészletekben, jó? Hogy akkor egy kicsit lássátok, hogy melyik énekes milyen technikákat alkalmazhat. Nyilván rengeteg énekes keveri a technikát, tehát sokszor nem lehet megmondani, hogy na ez csak ez. Van, amikor egyértelmű, van, amikor nem annyira. Ezért érdemes alapvetően megtanulni tényleg a false chordot, mind önmagát használni, mert utána gyakorlatilag határa csillagoség. This is what you asked for, heavy is the crowd, fire and a sunrise, ashes raining down, try to hold it in, but it keeps bleeding out. This is what you asked for, heavy is the crowd. And I'm gonna try playing in the rocking band. Hey mama, look at me. To come and rapture me. Oh, take the haunted of embrace. Ash to ash, dust to dust, turning in the grave, returning to regret. More and more, how they are so. Köszönjük szépen, hogy velünk voltatok ma. Remélem, hogy tudtunk segíteni, remélem, hogy a gyakorlatok, illetve egy kicsit azt, hogy letisztáztok, hogy melyik stílus micsoda. A gyerekek rosszalkodnak, hát nem igaz? Jó. Elég volt, mert árultatom Anikát.
Tehát nagyon szépen köszönjük a figyelmet, hogyha bármilyen információt szeretnétek megtudni, megtaláltok minket az énekelj.com-on. Köszönjük szépen még egyszer, és nyugodtan kommentáljatok, kérdezzetek a videó alá. Sziasztok!